Get you ain't with us. Ja, bocs. Így hallottam? A haza, az a talpra magyar, hogy itt vagyok hon. Másnak csak térképtáj, körém érzelmi hálót fon. A barátaim, a szerelmeim, a családom, akivel laza, és kiegyensúlyozott tudok lenni, az nekem a haza. Ahogy az éjszaka én ingyen megyek, amiért szépen mosolygok. Ahogy a köt tavaly, vagy tegnap a Duna fölött gomolygott. Ahogy a reptér élve egy reklámplakáton, az üdvözlégyet végre érthető nyelven látom. Ahogy a Gellért hegyen egy srác a hátán cipel, amiért fázom. Ahogy a csetelek egész nap arról, hogy miért nincs barátom. Ahogy minden nap felkelek, és anya megkérdi, mit eszel. A haza, Nyugat-Európa szerint egy kinyomandó, mit eszel. Nekem otthon, itthon. A házam a felvidéki falu rokonokkal és Budapest. Égő sztori, kínos esték, nagy sírások, össze- és szétköltözések. Nekem ez a best. A haza, ami 100 éve híj, de mindig foglalatot jelzek. Fontosabb, hogy a fiú, aki tetszik, az ismerősei közé felvett. A haza az, hogy ja, nem igent, hanem József Attilát jelenti. És ha itt PS-t hallasz, akkor nem a PlayStation-t fogod keresni. A haza Pilinszki, hogy divat lett Nemes Nagy és Petri. Meg ahol a nyugat nem Európa, hanem Adi Babics, és ennyi költő, tudós, író, filozófus itt nem azért terem, hogy hirdesse, a haza nem veresség, mindig csak győzelem. Pont fordítva. Itt a haza az, hogy fáj és sajnálom. Nincs kedvem beszélni róla, és nincs rá rimpárom. A haza, honnan minden ismerősöm elmegy. És haza az, ahol a lehető legjobban kellek. Hogy itt maradok, pedig soha nem kérték. Már itt a GDP az mindig nullához közelítő érték. A szexált felé vezető úton a gusztustalan kerti törpék. Színes házak, oroszlános kapuk, meg a festi körkép. A haza a franciáknak csak aza, németül haza, oroszul gaza. De egyiknek sincs ebben igazán igaza. Mert a haza csak az enyém. Bennem van, én vagyok. Nem érdekel, hogy mit herciáskodnak az okosok, és mit pofáznak a nagyok. A haza minden össze graffitizett házfal, para és olimpiai érmek. Márai és Eszterházi, Vasalbert és Kertész, bárki mellett is szólnak épp az érvek. A haza Orbán Viktor. Én nem vagyunk, mert még bírja. A haza Gyurcsány meg Nagy Imre is. Ezt Julcsi haza írja. A haza, hogy épül szépül, miközben mások bontják, és az, ahogy a szarabnál szarab törvényjavaslatokat ontják. A haza sírás és fájdalom, alig valami öröm. A haza az, hogy a nyelvet nem gondolom végig, mégse töröm. A haza költészet, regényírás, novellák és verstan. Rímás és rimtelen sorok. Pár hideg szuka és nyers kan. A haza slam poetry, mert ez a műfaj szerintem fasza. Ha nem tetszik, amit beszélek, akkor küldjetek el, hogy húzzatok haza.